Sok szeretettel üdvözlök mindenkit, ez itt a Mobil Arena YouTube csatornája, és egy rapid tesztünk lesz, amelynek alanya a kezemben látható Red Magic 11S Pro, ami ugye ennek a gamer márkának a legújabb telefonja, és szerintem már látjátok is, hogy az egyik különlegessége az, hogy folyadékhűtés van benne, de olyannyira, hogy te látod is, hogy hűt a folyadék, meg hát ugye természetesen ventilátort is kapott, mert ugye ez egy easy gamer telefon, abból is a csúcsmodell, és hát azzal, hogy az Asus kiesett gyakorlatilag ebből a piacról, mert leálltották ugye a gamer telefon szériájukat, gyakorlatilag mondhatjuk azt, hogy a Red Magic kvázi elkezdett egyeduralkodó válni, és ezt ügyesen lovagolják meg az újabb és újabb készülékekkel, és a 11S Pro az egy kifejezetten jól sikerült készülék, már csak azért is, mert kedvező árfekvésben van, ami azt jelenti, hogy 800 eurót kell fizessél, hogy a 12 GB RAM és 256 GB belső tárhely az elvárásod, és 900 euróért már megkapod a 16 gigát és az 512 GB belső tárhelyet. Szóval, hogy egy versenyképes nálazott telefon, pláne akkor, hogy tudjuk, milyen hardware van benne. De mielőtt erre rátérnénk, beszéljünk egy picit a telefon kialakításáról, mert ez is egyedi. Hát egyrészt ugye látjátok, ez egy elég sarkos design, ami azt jelenti, hogy nincsenek ezek a nagyon divatos lekerekítések a kijelző szélein, hanem minél inkább szerettek volna egy ilyen teljes téglalap alakú kijelzőt adni, és ez sikerült is, nem csak azért, mert egyébként is ez egy jó nagy kijelző, ami 6,85 hüvelyken terül el, és a Full HD-nál valamivel jobb felbontást nyújt, AMOLED technológiával és 144 Hz-es maximális képfrissítéssel, hanem azért is, mert nincsen semmiféle zavaró tényező, vagyis nincsen kameraluk rajta, hiszen egy rejtett előlapi kamerát használnak, ami hát baromi jó akkor, amikor játszanál, meg tartalmat fogyasztasz rajta, de kevésbé, hát hogy mondjam, valid akkor, amikor selfieket szeretnél csinálni, de hát egy gamer telefonnál nem okvetlenül az a fókusz, hogy te minél jobb önarcképeket készítsél. A doboz, amit küldtek hozzá, illetve nem hozzá küldtek, hanem benne volt, abban nem csak, hogy van egy egyszerű tok hozzá, hanem még egy fali töltőt is kapunk, ami az európai piacon is meg lesz. Ugye a mi dobozunkban még egy ázsiai verzió van, de a európai vásárlók is megkapják a fali töltőt, ami mindenképpen örömteli. És egyébként pedig, hogyha körbenézed a telefont, ami egy jókora, nagy, nehéz telefon, akkor minden pillanatban látsz valami meglepőt. Kezdjük az oldalával, ahol nagyon sok gomb van. Egyrészt van egy üzemmódváltó gomb, amivel ugye el tudod indítani a játékmenüt, de ezt át lehet programozni a zseblámpára, a kamerára, a néma üzemmódra is akár, ami nagyon-nagyon praktikus. Ugye megvannak a hangerőgombok és a kijelzőbe kapcsoló gomb, és itt van a hátsó, illetve a telefon belsejébe épített ventilátornak a kilépő nyílása, ami egy ledes fényt is kapott, hogyha éppen szeretnéd. Ugye ezen keresztül jön ki a levegő akkor, amikor működik a ventilátor, és most először azt lehet mondani, hogy IP védettsége is van a készüléknek, ami ugye egy nagy fegyvertény, mert eddig az ilyen hát kvázi nyitott készülékek, amiben ventilátorok voltak, azoknál ezt a szigetelést nem tudták jól megoldani. Most viszont azt mondják, hogy hát minimum vízálló, de porálló is valószínűleg. Kicsit ellentmondásos a gyári hozzánk eljutatott anyag, amiben egyszer IPX8-ról, egyszer meg IP68-ról esik szó, de mindenképpen a ventilátor kapott egy szigetelés benne, vagyis itt oldalt be fog folyni a víz, meg be fog menni a por, de a ventilátort nem károsítja, ugyanakkor viszont, ha vízbe meríted, akkor azért ne használd, meg ne töltsed, meg utána is várd meg, még kiszárad, szóval, hogy nem olyan nagyon vízálló, mint a nem ventilátoros csúcsmodellek, de nem kell attól tartsál, hogy ennek valami baja lesz. A másik érdekesség az már a hátlapon van, hát kapásból az nagyon-nagyon-nagyon jó, hogy ez egy sík hátlap, nincs semmi kitüremkedés, nincs kamerasziget, kamerasáv, kameragyűrűk, semmi a világon, hanem be van rakva az üveg hátlap mögé mind a három kamera, ami hát egy nagyon komfortos használatot tesz lehetővé, és hát ugye nem is billeg az asztalon. Plusz ugye hátul, hát nem csak ez az egy lényeges dolog van, hanem ugye itt is van egy ledes fény, és egy ilyen kör alakú, hát óriási tárcsában a folyadék pörög akkor, amikor a hűtést bekapcsolod. Hát ez ugye alapvetően egy vizuális szemléltetés annak, hogy működik benne a folyadékhűtés. Ez viszont nem víz, hanem a rendszer egy fluorozott folyadékkal van töltve, egy apró piezoelektromos kerámia szivattyú keringeti a hűtőfolyadékot, az áramlását pedig ugye ezen az áttetsző üvegen keresztül láthatjuk, és hát meg is van festve ilyen fehér pöttyökkel, hogy lássad, hogy tényleg áramlik. Szóval ezt tudja ez a megoldás. Nyilván a kérdés az, hogy mennyire hatékony. Erre mindjárt rátérünk, csak ugye még mindig szeretném elmondani, hogy milyen érdekességek vannak a telefon külsején, mert
Hát ugye ez a nagy hátsó kör, ez hogyha nem keringene benne a folyadék, akkor azt gondolnád, hogy egy megszépes megoldás, de nem, tehát nem mágneses a hátlap, viszont van benne vezeték nélküli töltés. Ha alul nézed meg, akkor van egy hangszóró, egy 2 nanoszimet befogadó tálca, amire azért is szükséged lesz, mert eSIM-et nem lehet letelepíteni, illetve van egy Type-C port, ami DisplayPort képességekkel is bír, és 3.2-es sebességű. Felül pedig, hát öröm és boldogság, de ott van a 3,5 mm-es jack csatlakozó, ami a mostanság piacra kerülő telefonokból szinte teljesen eltűnt. És akkor ugye van még egy oldalunk, ahol nagyon sok minden nincsen, de hogyha visszatérünk arra az oldalra, ahol ez a sok-sok minden van a gombokkal, meg a ventilátorkilépőkkel, akkor van 2 érintésérzékeny ravasz, mint rendesen, ugye a gamer igényeket kiszolgálva, és ezeken a ravaszokon vannak LED-csíkok is most már, amelyek játék, meg zenehallgatás közben egyébként tudnak villogni. Szóval decens és egyedi külsejű telefonról beszélünk. Na, de hát ugye hardware. A legerősebb hardware van benne, amit el tudsz képzelni, Snapdragon 8 Elite Gen 5, és abból is a leading version, ami hát ugyanaz, mint a sima 8 Elite Gen 5, ami szintén nem egy gyenge chip, de még itt fel is van spécizva az órajel, szóval tényleg nagyon durván erős benne a vas, és hát ugye az van, hogy mindenféle sebességteszteken ugye megnéztük, hogy mit gurít ez a telefon, és abszolút top világbajnok, és ilyen pontszámokat még nem látunk Antutuba, tényleg nagyon durva tempót tud, de ennek az az ára, hogy melegszik is. Hiába a folyadék meg a ventilátoros hűtés, azért, hogyha mondjuk 40 percen keresztül nyomsz rá maxos sebességtesztet, akkor 50 fok fölé megy a hátlapnak hőmérséklete, azt már kellemetlen fogni, de egy átlagos játéknál nem fogod tudni úgy kihajtani a hardvert, hogy ez a melegedéshez számottevő legyen, de mindenképpen az van, hogy egy picit trükközik a Red Magic itt a sebességtesztekkel. A 3D Mark fejlesztőjé például közétettek egy ilyen felhívást, hogy hát lehetőség szerint senki ne használja ezen a telefonon, mert szerintük ilyenkor kiüt minden korlátozást a chipből a készülék, hogy minél magasabb pontszámokat érjen el, és ne csökkenjen le a stabilitása. Szóval, hogy ez puszta parasztvakítás alapvetően, hogy mekkora pontszámokat érsz el, tök mindegy, mert ezzel a hardverrel minden játék tökéletesen fog futni rajta, és semmilyen megakadás, meg döccen is nem fogsz tapasztalni, szóval tényleg ez egy nagyon erős vas. Ráadásul ugye UFS 4.1-esben a tárhely, ami tovább gyorsítja a mindennapi feladatokat, úgyhogy azt gondolom, hogy ennél erősebb telefont nem nagyon találsz a piacon, pláne nem ebben az árfekvésben. Na de hát ugye nem csak a hardware-ről szól egy telefon, hanem a szoftverről is, és ott azért már vannak bizonyos problémáink. Ugye Android 16 van, és nagy kérdés volt, hogy a Red Magic mit mond a frissítések kapcsán. Ők most azt mondják, hogy tartani fogják az európai irányelveknek megfelelő frissítési ütemezést és időtartamot, de a nem európai piacon csak 3 év főverzió frissítés garantálnak. Reméljük, hogy az európai piacon máshogy dolgoznak, csak nem teljesen értem, hogy miért kell diversifikálni és szétválasztani ezt a két dolgot. Ha már úgyis megírják hozzá a 4. vagy 5. szoftververziót, azt nyugodtan oda tehetnék a nem európai felhasználók kezébe is, úgyhogy itt majd az idő igazolja, hogy kinek van igaza, és hogy ez hogy fog zajlani a gyakorlatban. Ez az Android 16, hát van vele egy-két gond. Egyrészt ugye a lokalizáció a kisebb nyelveken az félig sikerült, az AOSP menürendszerből származó dolgok természetesen megvannak adott esetben magyarul is, de hogyha te belemész ilyen ventilátorbeállításokba, meg olyan egyéb extrákba, amiket ugye a Red Magic adott hozzá a rendszerhez, akkor már nem lesz minden lefordítva, hanem marad angolul. Ez apróság, de hozzászoktunk a Red Magicnél, hiszen ugye kis szériában gyártott telefonról van szó, szóval nem feltétlenül éri meg nekik lokalizálni. Ezzel szemben viszont, hogyha elkezded használni az AI funkciókat, akkor az a meglepő tapasztalatod lesz, hogy az például tud magyarul egy csomó funkció, már a nyelvi modell is mögötte, ami azt jelenti, hogy például hívás közbeni fordítás kisebb nyelvekkel is működik, magyarul is, és ugyanez van akkor, amikor mondjuk a Gmailbe beépülő modul segítségével szeretnéd e-maileket konstruálni, ott is van magyar nyelvi támogatás, de például a diktafonból történő leíratnál meg már megint nincsen, szóval egy kicsit káoszos, de még így is több, mint amit egy Galaxy AI biztosít, szóval azért annyira nem haragszunk a Red Magicre, mert tényleg ezt ügyesen megcsinálták, és nyilván a szokásos képi dolgok is megvannak, ilyen képszerkesztési AI cuccok, meg természetesen a Gemini-nak a teljes eszköztára rajta van a telefonon. Maga a rendszer jól használható, jól paraméterezhető, főleg a gamer funkciókra megy rá. Ez azt jelenti, hogy olyan gamer funkciókat találsz, mint hogy természetesen kijelzőrögzítés, a DisplayPorton keresztüli kivetítés, a ravaszoknak a paraméterezése,
a fényeknek, a hűtésnek és a ventilátornak a paraméterezése, akár adott esetben játékonként, szóval ezeket a dolgokat mind megoldja neked, és tényleg a játékélmény egészen kiváló rajta. A hangszórókkal nem vagyunk annyira megelégedve, mert bár jól szól a Red Magic, de hogyha nagyon fölviszed a hangerőt, akkor már elveszti a teret, és egy kicsit torzítani is kezd, de ilyen 50-60%-os hangerővel még bőven elég hangos lesz, és tökéletesen tisztán is szólal meg, filmezéshez, játékhoz, zenehallgatáshoz igazából megfelelő. Ráadásul van ugye átfolyó töltés is benne, szóval, hogy tudod úgy tölteni a készüléket, hogy használod közben, és akkor ugye nem az akkumulátor terheli és melegíti, hanem csak annyi áramot vesz fel a konnektorból, ami ahhoz kell, hogy az éppen aktuális feladatot ellássa. Szóval tényleg ez ilyen szempontból ki van találva. Más szempontból viszont látszik, hogy kevesebb fókusz jutott. Például egy teljesen értetlen dolog, feldobáltak rá egy csomó ilyen alapjátékot, kvázi bloatwareként, mindegyik ilyen kis egyszerű szírszar, abszolút nem méltó egy csúcskategóriás gamer telefonhoz. Ha már játékot akarnak felrakni rá, akkor tegyenek rá AAA játékot, ne pedig ezeket az ilyen casual unaloműző szarokat. Szóval, hogy ezt a részét viszont nem nagyon teljesen tudjuk követni, hogy erre mi szükségük volt. Na hát, amiben általában a Red Magic nem jó, mert hogy ugye nem erre teszik a hangsúlyt, az ugye a kamera, és ez ugyanaz a kameraszett, amit most már egy ideje cipel magán a széria, vagyis van két 50 megapixeles kameránk, egy főkameránk, meg egy ultraszélesünk, és van egy 2 megapixeles fix fókuszos makro modul, az gyakorlatilag azért van rajta, legyen még egy kör a hátlapon. Ugye főleg ugye a két másik kamerával érdemes foglalkoznunk, meg az előlapival, ami 16 megapixeles, és kezdjük is ezzel, mert ugye ez abból a szempontból különleges, hogy el van rejtve a kijelző mögé, ami viszont sosem lesz igazán jó. Ennek főleg az az oka, hogy a kijelző mögé rejtett kamera az ugye ott, amikor jön a fény, akkor megtörik azokon a pixeleken, amik a kijelzőt képviselik gyakorlatilag, és ennek az hogy nappal még úgy csak-csak elmegy, de az esti időszakban azok a fénytörések, azok nagyon visszaköszönnek a felvételeken, szóval egyáltalán nem lesz jó, az esti videózást meg selfie módban felejtsd is el. A főkamera hátul igazából nem rossz, egy Omnivision szenzor, nem az árszínnek megfelelő képesség, egy kategóriával lejjebbi színvonalat hoz, de azt lehet mondani, hogy 12,5 megapixelre bindelt verziókban a képek vállalhatóak, kicsit a dinamika kevés, meg van egy kis bizonytalanság a vonalélességben, de alapvetően oké. Viszont nincsen kétszeres dedikált zoom, hanem amit a tárcsával tudsz csavargatni, de az egy puszta digitális nagyítás lesz, tehát nincs mögött a semmilyen trükkös algoritmus, ami nagyon ügyesen megcsinálja a nagyobb felbontásból a kisebbet, úgyhogy nem egy különleges kamera. Az ultraszéles modul az pedig hát sajnos gyengébb, hiába az 50 megapixeles felbontás, ott már azért sok a bizonytalanság, a színhőmérsékletet sem találja el, elmennek picit lilásba a tónusok, esti üzemmódban sem a főkamera nem annyira jó, az ultraszéles pedig meg még sokkal gyengébb, szóval, hogy ez egy ilyen, ha kell vele fotózni, végül is tudsz, de hogy nem ezzel fognak elkészülni életed legjobb képei, az biztos. És a videónál ugyanez van benne 8K, de relatív felesleges, ha meg 4K-t használsz, akkor sem tudsz váltani a szenzorok között menet közben, miközben hát ez a hardware röhögve elbírná, de egyszerűen nem tartották fontosnak, hogy ezt megoldják. Szóval a videózás is inkább egy ilyen átlagos szintet hoz, főleg nappal érdemes vele dolgozni, este azért a főkamera is fárad, az ultraszéles pedig tényleg elég gatya lesz. Na, úgyhogy ezt kell tudni a kamerákról, hát nem ez a hangsúlyos része ennek a sztorinak. Viszont üzemidőben nem állunk rosszul. Egy 7500 mAh szilícium-szén akkumulátor került ebbe a készülékbe, 80 wattos vezetékes és 80 wattos vezeték nélküli töltést is tud. Az a különbség, hogy a vezeték nélküli 80 watthoz kell a Red Magic saját tartozéka, kábelen viszont sima PD-vel is el tudtuk érni a 80 wattot, ami azt jelenti, hogy 0-ról 100%-ra konkrétan egy óra alatt fel lehet tölteni ezt a 7500 mAh telepet, ami tök jó. Van mindenféle paraméterezhetőség, ugye az átfolyó töltésről már beszéltem, de egyébként is rengeteg ilyen takarékossági ügymenetet lehet rajta bekapcsolni. Szóval az a tapasztalatunk, hogyha még komolyabban játszol is, akkor is relatív sokáig bírja. Egy nagyon dolgos munkanapot simán kibír, ha meg nem sokat nyezteted, akkor többet is, de hát minek veszel gamer telefont, ha nem akarsz rajta gémelni. Szóval biztos mindenki sokat fogja nyomkodni, és hát akkor azt mondanám, hogy egy másfél napos üzemidőt azért átlagosan ki lehet belőle facsarni. 12-13 órás kijelződőket mértünk egyébként, ami mindenképpen átlagon felüli, szóval, hogy üzemidő szempontjából semmi kritikám nincsen. Na, viszont, hát lassan összegeznék. Az van, hogy ez még mindig egy különleges szériának egy különleges készüléke, aminek nagyon nincsen konkurense a jelenlegi piacon, főleg az új készülékek között,
de saját maga a konkurense, mert ugye a tavalyi modelleket valami olcsóban meg lehet venni. Ez az új Red Magic 11S Pro, ez pedig a 10-es Pro-nál 100 euróval drágábban nyit, ami hát nyilván ugye az iparági drágulásnak is köszönhető, de még mindig az van, hogy ez egy jól árazott telefon, hogyha a nyers erőhöz viszonyítjuk. Kijelző fronton viszont egy kicsit a fényerőt, fénysűrűséget gyengének tartottuk kültéren, de egyéb iránt más panaszunk nincsen. Kamerában nem túl acélos, de teljesítményben, mindenféle gamer funkciókban, üzemidőben, töltési sebességben, vezeték nélküli töltésben és designban kifejezetten jó. Az látszik, hogy szoftveresen lehetne rajta még mit dolgozni, kamerafronton lehetne még rajta mit dolgozni, de összességében az van, hogy ez ennyi pénzért azoknak, akik pont ezeket a funkciókat részesítik előnyben, és ezeket tartják fontosnak, azoknak ez egy jó ajánlat. Ugye nyilván az van, hogy és ezt el szoktuk mondani a gamer telefonok tesztjében, hogy ha nem vagy gamer és nem akarsz rajta orba szájba játszani, akkor is érdemes megfontolnod, hogyha egysényi pénzért a legerősebb hardware-t keresed, de nyilván bizonyos kompromisszumokra is szükséged van, mert hát ugye nem lesz olyan jó a kamerád, meg nem lesz annyira kicsit szólt a szoftvered, de cserében mondjuk kapsz egy notchmentes kijelzőt, kapsz egy kameradudor nélküli hátlapot, kapsz egy jack csatlakozót, szóval csomó olyan dolgot, amit más telefonoktól nem kapsz meg, azt a Red Magic tudja neked szállítani, akár játszol rajta, akár nem. Úgyhogy ennyit kell erről a készülékről tudni, van egy írásos tesztünk a mobilarena.hu-n, azt beteszem idő a leírásba, ha pedig még hasonló videókat szeretnél látni, mert ezt valamiért hasznosnak érezted, akkor nincs más dolgod, mint a körülöttem megjelenő gombokat szépen megnyomod. Ha már feliratkozott állapotban nézted ezt a videót is, akkor nagyon szépen köszönöm a belém fektetett bizalmat, igyekszem meghálolni, szóval nagyon hamarosan találkozunk egy következő videóban, addig is minden jót kívánok, sziasztok!